Nagy tisztelettel köszöntöm a sajtó megjelent résztvevőit a mai sajtótájékoztatón. A mai sajtótájékoztatónak ugye a tényleges célja az, hogy ugye bejelentem, hogy a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei 3. számú választókörzetben a Jobbik Magyarországért mozgalom megnyitja Kisvárdán november 29-én 15 órától a választókerületi, valamint kisvárdai és személyes, mint országgyűlési képviselő jelölt az irodáját. Ez az iroda Kisvárdán a Szent László utca 31, azaz a Somogyi utca sarkán lévő ház lenne. Tényleges szerepe az irodának az, hogy már most a választások előtt megkezdjük lényegében a kampánynak az elősegítését ezzel a választókerületi irodával is. A választókerületi irodának a tényleges szerepe, hogy várunk minden kedves érdeklődőt, ugye, aki a Jobbik Magyarországért mozgalom programja iránt érdeklődik, valamint különböző személyes és ugye más rétegű dolgok miatt is várjuk ugye a megjelenőket. Azokat az embereket legfőképpen, akiknek különböző problémáik vannak, akik ugye elégedetlenek az elmúlt 24 év, lassan 24 év politizálásával, várjuk azokat az embereket ide, akiknek ténylegesen különböző segítséget tudunk nyújtani. A Jobbik Magyarországért mozgalomnak a szerepe ezáltal az irodától is ténylegesen az, hogy ebben a választókörzetben egyéni mandátumot nyerjen, ezáltal egyéni mandátumot nyerjek én is, és képviseljem ugye a választókerületben lévő embereket és választópolgárokat az országgyűlésben. Az irodanyitásra visszatérve, az irodát Vona Gábor, a Jobbik Magyarországért mozgalom országgyűlési képviselője és a választásokon a miniszterelnök jelöltje fogja személyemmel együtt megnyitni. 16 órától fogadóórát fogunk tartani már ugye Vona Gáborral, aminek a lényeg az, hogy lássák a választókerületben élő emberek, hogy miniszterelnök jelölt úr is, valamint jó magam is nyitottak vagyunk már ebben az időpontban is a választókörzetben lévő problémákra, valamint jobb kezet kívánunk nyújtani az emberek számára már ebben az időszakban is. A választókerületben lévő irodanyitásnak nagyon nagy szerepet adunk. Ennek különböző példáját is tudom hozni, mint például 2010 óta működik Máté Szalkán dr. Abát Istvánnak is, ugye, és a választókörzetnek is az irodája, ami nagyon nagy szerepet tölt be az ott élő emberek számára. Nagyon sokan felkeresik ezt az irodát, és ennek példáján szeretnénk mi is ezt az irodát működtetni. Az iroda nyitvatartása az folyamatos lesz, tehát mind az országgyűlési választások során, mind pedig ugye az önkormányzati választások során is fenn fogjuk tartani ezt az irodát. Heti 3 alkalommal, tehát hétfőn, szerdán és pénteken lesznek ugye fogadóóráink, ahol ugye irodavezetőnk, valamint jó magam is, ahogy csak tudok, ugye részt fogok venni. Az irodának a tényleges szerepköre, tehát még egyszer azt kiemelném azt, hogy a helyi problémákkal, országos problémákkal, valamint segítségnyújtással, ugye ezekkel a címszavakkal foglalkozzon. És nem csak kifejezetten a 3. számú választókörzetnek, tehát ezt is kiemelném, a problémáival foglalkozzon, hanem ténylegesen egy akkora bázist építsünk ott ki, lényegében ezzel az irodával, ahol az emberek tudatosan jöhetnek, mert tudni fogják, hogy ez az iroda ott van, és ugye várni fogja az embereket. Megpróbálom majd ebbe az irodába különböző politikusokat is elhívni, mint például Zél Kárpát Dánielt, aki ténylegesen a devizahitelesek problémájának megoldásával foglalkozik, de akár más politikusokat is elhívunk majd ide, ugye persze természetesen a Jobbik berkein belül. Akik még ugye részt vesznek majd a pénteki megnyitónkon, lehet említeni, ugye, ahogy említettem, Vona Gábor, de fog érkezni Farkas Gergely, Jobbik Magyarországért mozgalomnak a frakcióigazgatója is, a megyei elnökségnek ugye a különböző tagjai is részt fognak venni, valamint elmondhatom azt is, hogy olyan egység alakult ki a választókörzetben, hogy 43 településből 23 szervezet működik, és mind a 23 szervezetnek a vezetője részt fog venni ezen az irodanyitáson. Ez az egységet, a nemzeti összefogást, valamint azt fogja mutatni a kisvárdai lakosok és a választókörzet lakosai számára, hogy egy olyan egység alakult ki a választókörzetben, ami ténylegesen tenni akar ugye a 2014-es választások eredményéért. Szeretném még azt is elmondani az irodáról legfőképpen, hogy
a kampányunknak ez egyik fő bázisa lesz ez a Kisvárdi iroda. A kampányt ugye már mi meg is kezdtük ebben a választókörzetben, hogyha ezt így ki lehet mondani, méghozzá különböző lakossági fórumokat tartottunk, különböző témakörökben, mint például Anarcson, Kemecsén, Nagyhalászon, standolásokat végzünk, ahol kíváncsiak vagyok az emberek reakciójára. Szeretném azt elmondani, hogy egyre többen jönnek el ezekre a lakossági fórumokra, és tapasztalatból pedig mondhatom, ahogy látom ugye a Máté szakirodában, úgy érzem, hogy ebbe az irodában is egyre többen fognak ugye elérkezni majd. Várunk mindenkit erre a megnyitóra, mi kíváncsiak vagyunk az emberek véleményére, mi kifejezetten szeretnénk foglalkozni a választókörzetekben és azáltal a megyében lévő embereknek a problémáival. És lehet azt látni, hogy mi nem csak bizonyos időszakokban jelenünk meg ugye a választópolgárok számára, hanem már jóval előbb, és persze a választás után is szeretnénk foglalkozni különböző problémákkal. Tehát ténylegesen az irodának a szerepe a segítségnyújtás, legfőképpen ugye észre lehet azt venni a devizahitelesek, azok, akik legfőképpen megkerestek minket, de mi jobb kezet nyújtunk bármilyen téren, akik megkeresik majd az iroda vezetőit az elkövetkezendő időszakokban. Röviden mondjak volna, és akkor, hogyha valamilyen kérdés van, akkor... Mondhatod, hogy hétfőn szerdán is pénteken fogadórák, egyébként folyamatos nyitvatartás, ha nem is non-stop, de... Hát non-stop azt elég nehéz lenne tartani. Hála jó Istennek, annyian kerestek meg minket, meg olyan támogatásunkkal ebben a választókörzetben, hogy igen, akár non-stop is nyitva lehetne megtartani. Ami biztos, hogy egy meghatározott időszakban szeretnénk, tehát hétfő, szerda, péntek reggel 8-tól délután 4-ig, ahol ugye irodavezetőnk, meg ahogy említettem, én is ott fogunk lenni ezekben az időszakokban. De persze természetesen, hogyha valakinek olyan problémája van, akkor más időszakban is, más intervallumban is ott fogunk lenni. És a dátumról nem maradtam, tudom, hogy 16 órától fogadóra, de... 2013. november 29-én 15 órától lesz az ünnepélyes megnyitója a Kisvárdi irodának, és 16 órától pedig már Goma Gáborral és ugye a frakcióigazgató úrral, Farkas Gergellyel tartunk ugye fogadóórát.